Sziasztok, én Professor The Blind Gamer vagyok, és ebben a videóban egy multistage megoldást mutatunk be. A multistage ugye az, hogy több user is lehet egy időben egy rendszeren. Ez Windows-on alapból nincs megoldva, ehhez kell egy szoftver, ami pedig az Aster. Az Aster azért jobb az egyéb megoldásokkal szemben, mert teljes szeparációt csinál, azaz a diszpléjeket, hangkártyákat, egyéb eszközöket külön-külön tudjuk csatlakoztatni a workplace-ekhez, így például a kontrollert nem fogják egymást bezavarni, ezt majd látni fogjuk később. Előjáróban a konfiguráció a következő, amint teszteljük az Aster. Egy Nvidia GeForce RTX 4060 videokártya 8 GB VRAM-mal, 32 GB RAM és egy AMD Ryzen 7-es processzorral. A program maga az Ibixsoft oldaláról tölthető le, link a leírásban. És akkor lássuk a telepítést. Telepítés. Telepítés futtatása után megnyerjük a nyelvválasztót. Miután kiválasztottuk a nyelvet, kattintsuk az OK gombra. Az üdvözlő képernyőn kattintsunk a Next-re, a következő képernyőn a fontos információkat olvashatjuk el. Többek között itt találjuk a felhasználói kézikönyvhöz vezető linket. Ez van megtalálható a videó leírásában, és kattintsunk a Next-re. Most pedig olvassuk el a linket, hogyha szeretnénk, és fogadjuk el az IX-et kezdetű jelölnézet bejelölésével, majd kattintsunk a Next-re. A következőkben választjuk ki, hogy hová szeretnénk telepíteni a programot, vagy hagyhatjuk az alapbeállítást is. Szeretném felhívni a következő jelölőnézetre a figyelmet. Ezt be kell jelölnünk, hogy tovább léphessünk, ugyanis a memória integritás kikapcsolása egy fontos része az Aster működésének. Ezt utána se kapcsoljuk vissza, különben nem fog menni a program. Végül, hogyha mindent rendben találtunk, akkor indítsuk el a telepítést az install gombra kattintva. Ha a telepítés rendben lefutott, akkor kattintsunk a finishre, majd indítsuk újra a gépet. Erre külön a telepítő nem fog figyelmeztetni, azonban a felhasználói kézikönyv azt ajánlja, hogy tegyük meg ezt a műveletet. Most pedig nézzük meg a program funkcióit. A program beállítása és funkciói. Az Aster első futtatásánál megjelenik az üdvözlőképernyő, ahol aktiválhatjuk a szoftvert. Ez nálunk nem jelent meg, mert mi már aktiváltuk, de egyébként ki tudjuk a próbaverziót elindítani, valamint ha már megvettük a programot, akkor megadhatjuk a kulcsot. Itt fontos megjegyezni, hogy a program a CPU és a háttértár azonosítóit használja arra, hogy regisztrálja a programot, azaz, hogy járt-e már ezen a gépen. Így a későbbiekben, hogyha elveszítenénk a kulcsot, akkor a szerverről le tudjuk újra kérni a megvásárolt licenzt. A sikeres aktiváció után a főképernyő fogad minket, itt tudjuk többek között elindítani a workplace-eket. Először be kell őket állítani, szóval váltsunk a workplace lapra. Itt már egy kész konfigurációt láthatunk. 2 munkaállomást állítottunk be, a harmadik üres. Egy munkaállomás mindenképp kell tartalmazzon diszplét, akkor funkcionális. Illetve a második workplace-nél látjuk, hogy nem teljesen működőképes, az azért van, mert nem tartalmaz se billentyűzetet. Ettől még el fog indulni a workplace, ezt akkor érdemes választani, hogyha például a Moonlight-on keresztül szeretnénk irányítani, és nem fizikai billentyűzettel, illetve egérrel. Eszközöket pedig úgy tudunk áthelyezni a workplace-ekhez, hogy áthúzogatjuk őket megfelelő workplace-hez, vagy az adott eszközön, amit át szeretnénk helyezni, jobb egérrel kattintunk, és kiválasztjuk a megfelelő menüpontot, és ott ki tudjuk jelölni, hogy melyik workplace-hez kerüljön, jelen esetben a 3 közül. Egyébként itt szeretném megjegyezni, hogy nagyon kell figyelni, hogy pontosan azonosítsuk, hogy milyen eszközöket hová akarunk rakni, különös tekintettel a billentyűzetre, egérre,
meg például egyes típusú billentyűzeteket lehet, hogy egérnek fog jelezni, és ne essünk abba a hibába, hogy több billentyűzetet látunk, mint amennyivel rendelkezünk fizikailag. Nincs virtuális billentyűzetünk alapból. Mi például először azt hittük, hogy van, és akkor úgy jártunk, hogy például a hangerő szabályzást azt a második workplace-hez rakta. Tehát röviden figyeljünk erre. Egy workplace-nek a beállításait úgy tudjuk megnézni, hogy rákattintunk, hogy workplace setting, ekkor egy újabb helyi menü jelenik meg. Itt, ha rámegyünk, hogy edit user login, akkor ott tudjuk megadni, hogy mely fiókkal jelentkezzen be a workplace. Ha kiválasztunk egyet, akkor meg kell adni az adatait, illetve hagyhatjuk azon is, hogy show Windows login, azaz ilyenkor meg fog jelenni a bejelentkező képernyő, ahogy normál esetben is. Egyébként, ha megadjuk az adatokat, akkor onnantól kezdve automatikusan be fog jelentkezni az adott workplace, az adott fiókkal, hogyha aktiválva van az Aster. Hogyha mindennel készen vagyunk, akkor váltsuk vissza a General tabra, és jelöljük be az Enable Aster lehetőséget. Náluk már aktív a program, emiatt a felirat Disable Aster. Valahányszor kattintunk a gombra, a program mindig meg fogja kérdezni, és szeretnénk-e most beindítani a gépet. Hogy a módosítások érvényen léphessenek, erre szükség van, szóval kattintsunk a yes-re. Tesztelés. Most két külön monitort láthattuk, és az egyiken nincsen HDR. Ez is bizonyítja azt, hogy ez két külön workplace. Most pedig a külön hangkártyákat láthatjátok, amiket társítottunk a workplace-ekhez. Ezek azért is nagyon fontosak, mert ezek bizonyítják a szeparációt. Ugye alapból a Windowsban, hogyha az egyik felhasználónál átállítjuk a hangerőt, akkor a másik felhasználónál is át lesz állítva, de itt, mivel a workplace-ek csak az adott hangkártyákat látják, emiatt ezek külön vezérelhetők. Ugyanez a diszpléyekre is igaz. Vannak egyes megoldások, amik remote session használnak, ott ugye fix a felbontás, de itt ez változtatható, mintha csak helyileg lennénk bejelentkezve. Azt már megmutattuk, hogy ezek két különböző workplace-ek. Azt viszont még ebből nem világos, hogy ez egy gépen történik. Most ezt fogjuk megmutatni. Hamarosan láthatjátok az Asterben a kék-piros számot figyeljétek, az egyik az 1-es workplace, a másik a 2-es workplace jelzi. Most a szeparáció egy újabb hasznos következményét láthatjuk. A workplace-ekben nyitva vannak a streamek, ugye ez alapból nem lehetséges, hogy egyszerre fussanak a streamek. Annyi, hogyha azonos fiókkal lépnék be, akkor az egyik stream no connection írna. Talán ez a probléma is megoldódna, hogyha a workplace-eket külön IP streamek rendelnék, ezt nem próbáltuk ki. Most a controller teszt következik. A Last of Us látjuk megnyitva mind a két workplace-ben. A grafika azért ilyen rossz, mert 8 GB VRAM-ból nem lehet többet kihozni, de a lényeg most úgy is az, hogy megmutassuk, hogy a kontrollerek nem akadnak össze a workplace-ekben. Most a Cason fog egy Options gombot nyomni. Amint látjuk, bement az Options, mert nem történt semmi. Beállítások. Most én nyomtam egy Options gombot, kiválasztás. és a Casonnál nem történt semmi, a Steam sem jelezte. Most a Cason nyom egy fölnyív gombot, nálam nem történik semmi, a Steam sem jelzi. Első én nyomtam egy segélycsomag. fölnyív 3. gombot, és a Casonnál nem történt semmi. Se a játékban, se a Steamben. Akadálymentesség. És akkor most röviden az accessibility-ről. Így előjáróban
Sajnos két képernyőolvasó is kell ahhoz, hogy úgy, ahogy lehessen használni a felületet, és még így is bajosan lehet. Sokszor befagynak a képernyőolvasók, ilyenkor ki kell lépni a rasterből, és újra be kell lépni. Ezzel lehet találkozni is fogunk. Ez most az Nvidia Screen Reader, ezzel lehet például a főképernyőt kezelni. Például ezzel ő jelölő nézetnek mondja, ugye ez a gomb, amivel lehet változtatni az állapotát, hogy kikapcsolva vagy bekapcsolva. Váltsunk a workplace-ekre. Ugye itt most hallhatjuk, hogy ezek hogy az eszköz típusák, és hogy melyik workplace-hez van társítva. Nyilván nem fog húzogatni, hanem nyomok egy menügombot, utána egy tabot, erre rámegyek, Enter. Itt választógomboknak mondja, ezek segítségével jelölhetném ki, hogy hova akarnám ezt társítani. Most nem változtatom meg, és egyébként rátűnik meg a szévre is, ha változtattam volna. Ahhoz, hogy egy workplace beállításait változtatni tudjuk, ahhoz viszont már kell a narrátor is. Aster control version scan. És a scan mód az be kell legyen kapcsolva. Custom group button. The workplace is not operational at all. Group custom group button. Workplace 2 settings. Workplace 2 settings, és innen jön az érdekes rész. Itt most nyomok egy szóközt, vagy egy tabot, és most az a szituáció van, hogy sajnos egyik sem kapta el a fókuszt, újra meg kell nyitni az Askert. Custom 2.2 license expiration remain Aster control version. Oké, megint váltsunk a Workplaces tabra. Workplaces tab items 2 of 3 selected. Megint próbálkozzunk meg Scan off. Scan. a About tab item. settings megnyitásával. Apply. Work cust group but 3 button group custom audio custom group button workplace 2 settings. Tehát szóköz. A circle window. Most jó lesz. Edit user login. Mondjuk edit user login. Erre rámegyünk. Operation timed out. A narrátor bedöglött, de az NVGA még működik, kapcsoljuk ki a narrátort. Exiting narrator. És nyomunk egy tabot. Amint halljuk, az NVGA is küzdködik, tehát lassabban mondja a dolgokat, de kis türelemmel azért beállíthatók a dolgok. Ugye kiválaszthatjuk a fiókot, megadhatjuk a jelszót, illetve az OK-val jobban adhatjuk a változtatásokat. Itt most nem változtatok semmit, hiszen ez már be van állítva. Amint láthatjuk, használható képernyőolvasóval is. A raster viszont elég nehézkesen, remélhetőleg ez a későbbiekben majd javulni fog, a későbbi verziókban. Outro. Összegzés. Az Aster egy kiváló multiszik megoldás, ami teljes szeparációt valósít meg. Ennek köszönhetően külön állíthatjuk a hangkártyák, illetve monitorok beállításait, valamint a kontrollerek nem fogják összezavarni egymást. Bár a képernyőolvasóval való kompatibilitás még nem a legjobb, Operation timed out. a narrátor bedöglött, talán ez a későbbiekben, a későbbi verziókban változni fog. És akkor röviden a licencelési lehetőségekről. Léteznek éves, illetve lifetime licencek, mindkét esetben a workplace-ek számától függ az ár, azaz, hogy mennyi workplace szeretnénk üzemeltetni,
pontos információkat az Ibixop weboldalán olvashattok, linkek a leírásban. Én professzor voltam, köszönöm a figyelmet, sziasztok!